Két kérdést teszek föl elődőbe, melyre felelhetnek hallgató szóval. A keresztény Magyar Szent Egyházban a Szent Keresztség által befogadtassék. Akarjátok-e? Ígérjetek el, hogy ezt a kérdetet mostantól fogva úgy nevelitek és neveltetek, hogy az Atya, a Fiú és a Szentlélek Istenveletet hitéről majd ő maga önként tegyen vallást a gyülekezet előtt. Ígéritek ezt? Igen. Lényegi ígéreték szerint teljes életében őrzőpásztora, kegyelmes gondviselője. Vezérelők minden jónak teljes ismeretére és cselekvésére, hogy téged lélekben és igazságban imádva, szent parancsolainak híven engedve, mint itt a földön, mint pedig a síron túl boldog lehessen, ami Urunk Jézus Krisztus által. Boróka illetve keresztelek ki az Atyának, Szentléleknek és Úr Jézus Krisztus nevében. A keresztelés emléknapot fogadjátok szeretettel, és áldást kívánok az életnézést, sok-sok örömöt és jókosságot.